Remek időjárási viszonyok, vagyis megfelelő erősségű szél várta a mái tavon az idei vitorlás szezon második versenyén indulókat. A tervek szerint három viadalnak ad még otthont majd a közkedvelt vízfelület. Ezek közül kiemelkedik a június 18-án kezdődő Borsod-Abaúj-Zemplén megyei vitorlásbajnokság. Két kategória 10 versenyzője vett részt szombaton a mái tavon lebonyolított eseményen, mely során versenyzéssel emlékeztek meg az utódok a Borsod-Abaúj-Zemplén megyei vitorlás szövetség korábbi elnökéről. Két héttel ezelőtt szintén egy emlékfutamot tartottak a máiban a tavi vitorlázás alapjait 1961-ben megteremtő Molnár Adorján emlék előtt tisztelektek az utódok a szezonnyitó eseményen. Mint azt megtudtuk, az optimist kategória fiataljai más versenyen foglaltság miatt ezúttal kevésbé, de a kalóz és a finn hajóosztály több generációval képviseltette magát a 2022-es mái vitorlás szezon második eseményén. Ennek a versenynek a hivatalos neve a honlap.hu kupa, amely egyben a dr. Koleth Állalos emlékverseny is, aki nyilván sokan tudhatják, a Borsod megyei vitorlásszövetségnek volt vezetője hosszú éveken keresztül, és ahogy nálunk szokás, család alapon bekerült a vitorlázás vérkeringésébe, és hosszú éveken keresztül tagja volt, hát gyakorlatilag ki kell mondanom, hogy amíg módjában állt, tagja volt az egyesületünknek, és segített a vitorlás élet fejlődését. Ahogyan Papp Tibor fogalmazott, minden évben dolgoznak azon, hogy gyerekeket csábítsanak a vitorlástáborokkal a sportág utánpótlásába, de ez nem könnyű, hiszen nehéz konkurenciát kínálni a nagyobb tavakon jobb körülmények között működő klubok ellenében. A szokásos nyári tábor mellett lesznek még vitorlás események, hiszen júniusban a megyei bajnokság, augusztusban a Justícia kupa, szeptemberben pedig az évadzáró verseny kínál majd remek látványt, kellemes időtöltést az érdeklődők számára a Máitó vízfelületén.